Ilyet az első LMBTQ óvoda Berlinben. LMBTQ óvoda és LMBTQ napközi. És nincs ez a pénz, amiért mi LMBTQ aktivisták kezére adnánk a gyerekeinket, vagy az unokáinkat, az lehetetlen. A magyar kultúrának nem képezik részét a homoszexuális királyfik. Van LMBTQ, P, stb. Propagandát a település valamennyi közintézményéből kitiltjuk. Láttak már átműtött óvodást, mert én még nem láttam. Az elmúlt évek magyar közéletének egyik legmegosztóbb témája lett az LMBTQ kérdés, a gyermekvédelem, valamint az a politikai kommunikáció, amely szerint óvodásokat akarnak átoperálni, vagy LMBTQ propagandát visznek az óvodákba. Pedagógusként és történelem tanárként különösen fontosnak tartom hangsúlyozni, hogy a történelem során nagyon sokszor fordult elő, hogy társadalmi félelmeket eltúlzott, torzított vagy teljesen valótlan történetekkel erősítettek fel politikai szereplők és különböző propagandagépezetek. A történészek és a történelemtanárok feladata nem az ideológiai harc, hanem a tények feltárása, a forráskritika alkalmazása és a hisztériakeltés megkülönböztetése a valós problémáktól. Ebben a videóban most azt fogom megvizsgálni, hogy volt-e Magyarországon nem átalakító műtét óvodásokon, létezett-e szervezett LMBTQ nevelés a magyar óvodákban, illetve hogyan alakult ki a témával kapcsolatos társadalmi pánik. Tartsatok velem! Hogy egyáltalán történt-e Magyarországon nem átalakító műtét óvodásokon a történelemben, arra az a rövid válasz, hogy nem. Egyáltalán nincsen hiteles bizonyíték arra, hogy Magyarországon óvodáskorú gyermekeken valaha nem átalakító műtétet végeztek volna. Sőt, még a magyar kormány képviselői sem tudtak ilyen esetre konkrét példát mondani. 2023-ban Mellár Tamás országgyűlési képviselő írásban kérdezte meg, hogy hány óvodásokat érintő nem átalakító műtét történt Magyarországon az elmúlt években. Az Orbán kormány válaszából érdemben nem derült ki egyetlen konkrét eset sem. A kérdés azért vált jelentőssé, mert a közbeszédben korábban rendszeresen jelent meg az a politikai állítás, hogy meg kell védeni az óvodásokat a nem átalakító műtétektől. Az akkori kormánypárti politikus Kocsis Máté 2021-ben egy rádióinterjúban lényegében elismerte, hogy Magyarországon nem is történt ilyen eset. Ez különösen fontos történeti szempontból, mert jól mutatja, hogyan válhat egy bizonyítatlan állítás politikai kampány témává. Ugyanis egy ilyen nem átalakító műtétre nemzetközi orvosi protokollok vannak érvényben már évtizedek óta. A közösségi médiában ugyanis gyakran terjednek olyan állítások, hogy 3 éveseket operálnak át, óvodások kapnak hormonkezelést, vagy kisgyerekek nem váltó műtéten esnek át. A hiteles orvosi szervezetek szerint ezek az állítások egyáltalán nem igazak. A nemzetközi szakmai ajánlások alapján prepubertáskorú gyermekeken nem végeznek nem átalakító műtétet. Ráadásul kisgyermekek esetében egyáltalán nem alkalmaznak sebészeti nem váltó kezelést és hormonkezelést sem a pubertás előtt. Az ilyen internetes állítások félrevezetőek, illetve hamisak. Nagyon gyakran visszatérő téma volt az is, hogy LMBTQ nevelés zajlik a magyar óvodákban. Elsősorban tisztázni kell, hogy mit is jelent egyáltalán az, hogy LMBTQ nevelés. A politikai kommunikációban ugyanis ez a fogalom gyakran rendkívül homályos, érzelmileg túlfűtött, és sokszor szándékosan pontatlan. A magyar óvodáknak ugyanis alapfeladata a szociális készségek fejlesztése, a játékos tanulás, a közösségi nevelés és az érzelmi biztonság. Az óvodai alapprogram nem tartalmaz nemváltásra nevelést, és nincs is olyan hivatalos magyar tanterv, amely gyermekek nemi identitásának megváltoztatását célozná. Nagyon gyakran vonják párhuzamba az LMBTQ nevelés kifejezést az érzékenyítéssel. Az érzékenyítés azonban teljesen mást jelent. Ilyen jellegű foglalkozásokat tartanak civil szervezetek, még óvodások számára is. Ezek olyan foglalkozások, amelyek az elfogadásról, a zaklatás megelőzéséről és a kisebbségek tiszteletéről szólnak. Ez azonban egyáltalán nem azonos semmiféle nem átalakító propagandával. A történettudomány és a szociológia is ismer egy nagyon egyszerű kifejezést erre a jelenségre, amit úgy hívunk, hogy erkölcsi pánik. Ez akkor alakul ki, amikor egy társadalmi csoportot vagy jelenséget eltúlzott veszélyként mutatnak be. A történelemben hasonló pánik alakult ki a boszorkányüldözések idején, antiszemita vérvádaknál, kommunista ellenes hisztériáknál, vagy éppen a rockzene és a videójátékok körüli riogatások során.
A politikai kommunikációban a gyermekvédelem rendkívül erős érzelmi mobilizáció eszköz volt mindig is a történelemben. Éppen ezért van az, hogy a gyerekeket veszély fenyegeti típusú üzenetek különösen hatásosak. A nem átalakított óvodások esetében a közösségi médiának óriási szerepe volt. A közösségi média ugyanis érzelmileg erős, felháborító, félelmet keltő tartalmakat terjeszti gyorsabban. Éppen ezért az összeesküvés elméletek, a hamis videók, a manipulált képek rendkívül gyorsan terjednek. Az elmúlt években pontosan ezért rendszeresen jelentek meg hamis vagy félrevezető videók, amelyben azt állították, hogy nyugaton óvodásokat operálnak át. Ezeket különböző tényellenőrző felületeken rendszeresen sorra cáfolják. Na de egy ilyen riogatás miért is veszélyes? Egyrészt azért, mert félelmet és gyűlöletet kelt. A hamis vagy torzított állítások társadalmi ellenségképet hoznak létre, ez növeli az agressziót, az iskolai zaklatást és a kisebbségekkel szembeni gyűlöletet. Aláássa a bizalmat az oktatásban, ezért sok pedagógus célponttá válik, politikai támadások érik őket, miközben semmilyen nem átalakító propagandát nem folytatnak. Ez rombolja az iskolarendszer társadalmi bizalmát is. Egy ilyen riogatás eltakarja a valódi problémákat. Miközben a közbeszéd kitalált veszélyekről szólt, háttérbe szorult a pedagógus hiány, a gyermekpszichológiai problémák jelensége, az iskolai erőszak, a szegénység és az oktatás válsága. Na de akkor mégis mit kell tanítani a gyerekeknek? Pedagógusként úgy gondolom, hogy az iskola és az óvoda feladata nem az ideológiai átnevelés, hanem az empátia, a tisztelet, a konfliktuskezelés és a kritikus gondolkodás fejlesztése. Az elfogadás az nem propaganda. Fontos különbség, hogy más emberek méltóságának tisztelete az nem azonos a politikai propagandával. Az iskolai zaklatás megelőzése minden gyermek érdeke. A rendelkezésre álló hiteles források alapján Magyarországon nem történtek óvodásokon nem átalakító műtétek, és nincs bizonyíték szervezett nem váltó nevelésre a magyar óvodákban. A téma körül kialakult társadalmi vita jelentős részben politikai kommunikáció, médiakampány és közösségi médiás félelemkeltés eredménye volt. Történelemtanárként különösen fontosnak tartom hangsúlyozni, a történelem során a társadalmi pánik, a bűnbakképzés és az erkölcsi hisztériák mindig veszélyes következményekkel jártak. Ezért az oktatás egyik legfontosabb feladata a forráskritika, a tényellenőrzés és a kritikus gondolkodás fejlesztése. Csak így lehet megakadályozni, hogy félelmek, manipulációk és hamis információk alakítsák a társadalom gondolkodását a valóság helyett. Nos, ennyi lett volna ez a kis videó. Hogyha tetszett, akkor kérlek lájkold, és ha még nem tetted, iratkozzál fel a csatornára, kövess fel minden közösségi oldalon Facebookon, Instagramon, TikTokon, és ha szeretnél támogatni, akkor a YouTube csatorna tagsági felületein keresztül, illetve szuperköszönet formájában is megtehetitek. Legközelebb pedig találkozunk. Sziasztok!